köszöntöm karácsonyi rendezvényünk alkalmából valamennyi pedagógust, meghívott szülőt és természetesen az alsós diákjainkat is, hiszen ez az óra az alsós diákjainknak a karácsonyi műsorát képviseli. A karácsonyi műsor, mint minden évben, nagyon fontos hagyomány az intézményünkben, és szerettük volna, hogyha most nem csak mi, pedagógusok és diákok, hanem a szülők is részesei lehetnek a gyermekük által előadott műsornak, illetve ebben az örömben ők is részesülhetnek. Karácsonyi műsoruk első számaként a művészeti iskolásaink mutatják meg tehetségüket, azon belül is először a szintetizátoron tanuló és játszó diákjaink, a felkészítő pedagógusuk Ferenczi József tanár. Első szintetizátoros növendéke, akit hallgathatunk, Labatos Valentina. Thank you.
szintetizátor játékát hallhatjuk. Thank you.
Magyaron játszó és tanuló diákjaink során Fogarasi Patrik 8. A osztályos tanuló zárja. Thank you.
mindenkinek szeretettel a negyedik A, illetve a negyedik D-osztály karácsonyi műsorát. Felkészítő pedagógusok, Hanyik Váradi Endrébe, Kutosné Pető Mónika és Vélésné Kovács Evelin tanárnő. Karácsony este van, csend
szereti ünnepi kedvünket. Ha az ünnep elérkezik, akkor ünnepelj egészen. Ölts fehér ruhát, tisztálkodjál belülről és kívülről. Felejts el mindent, ami a köznapok szertartása és feladata. Az ünnepet nem csak a naptárban írják piros betűkkel. Nézd a régieket, milyen állítatosan, milyen feltétlenül, milyen körülményesen, mennyi van örömmel ünnepelt. Az ünnep a különbözés, az ünnep mély és varázsos rendhagyat. Az ünnep az élet hangja a felső értelme. Készülj föl rá, testbe és lélekbe. S nem csak a naptárban piros betűs napja, az életáról már fel a láthatatlan ünnepetek is. Ilyenkor felejts el mindent, figyelj az ünnepre. Karácsony készül emberek, szépek és tiszták legyetek, soroljátok föl lelketek, csillogtassátok kedvetek, legyetek úr a gyermekek, hogy emberek felsetek. A puhahóban, csillagokban, az ünnepi foszkos karácsony, láthatatlan, hogy ott a jár, hogy itt van úr a karácsony. Mint szomjazóknak a pohár víz, úgy kell mindig a kis melegség, hisz arra született az ember, hogy szeressen és szeressék. S hogy ne a hóban, csillagokban, ne ünnepi foszlós karácsony, ne díszített fákon, hanem a szívekbe legyen karácsony. Karácsony ünnepén az a kívánságom, legyen boldog mindenki ezen a világon. Itt is, ott is, mindenütt legyen olyan béke, mint amilyen bent lakik az emberek szívében. Karácsonykor legyen végre minden szívben öröm és béke. Egymás kezét megszorítva, ne gondoljunk har és búra. Nézzünk a szép fenyőfára, illatozó sok szép ágra. Gyújtunk gyártás, kérekvel, csak a szép emlékezik. Gazdagodjunk emberségben, osztozkodjunk szeretetben, jusson mindenkinek jó volt, felütó hálás szolgód. S tartson mindez még sokáig, éppen jövő karácsonyig, hogy akkor is szépen szívünk, minden jóért hálát mondjunk. Van nekem egy kívánságom, legyen többször is karácsony, békés ünnep, sok szeretet, fűzön össze embereket. Szépség, csend és sok türelem, mindenhol csak ebből legyen. Gyűlölet és vita helyett inkább gyakran segítsetek. Sok-sok ember mosolypácsol, tiszta szívből lesz kívánom. S akkor minden hétköznapon lesz majd boldog, szép karácsony. Nem kell gazdagság és pompa, jó szó sosem kerül sokba. Adjatok hát ebből sokat, gyámolítsatok másokat. Legyen a haragnak vége, nézzetek egymás szemébe, s nyújtsatok kezet is szépen. Mikor a fehér takaró belepül a tája, mi az, amit az ember leginkább kívánhat? Egészséget, boldogságot, hitet és szerencsét, meg kis pillanatokkal övezett szentestét. Mi már mellettette a karácsony csillagot, nézzen az égre feltalálod rajom. S ha mégsem találnám meg az égen, akkor keresse barátai, szeretei szemében. Thank you.
szívem szépen mosolyog a fél, hol a nyelved nem is gondol ránk, hogy minden hófehér. Nézd, ahogy felvődöm át, itt ott leköszön a fény, fut a szél, csak a piros arcot lát, minden hót mentén. A tűz dobog a téren, diákjainknak és pedagógusainknak az áldozatos munkát, és szeretnénk mindenkinek békés boldog áldozatot.